próbálunk zajszenzorokat építeni közösen egy nyílt innovációs folyamat keretében. A technológia az ilyen megmosolyogtató dolgokat hoz inkább, mint azt, hogy totális megfigyelés legyen. Sikerül végre, itt küzd mindenki már a végén, és tényleg sikerül, és úgy működik, ahogy kellene, az a legjobb dolog. DIY Science Lab kezdeményezésünk abból a felismerésből indult, hogy a nagy tudomány, az akadémiai tudomány hihetetlen eredményeket ért el. Viszont azt is látjuk, hogy a mindennapi ember ezeket nem érti, ezekről a legtöbb esetben nincs is tudomása, viszont vannak megoldandó problémái. A DIY Science Lab arról szólna, hogy ezt a lehetőséget, ezt a hatalmas tudást ezekkel az igényekkel, ezekkel a problémákkal összekapcsolja. Ez a DIY Science Lab 3 téma területen kezdett el fejlesztést. Az egyik a porszenzorálás, meg a levegőminőség mérés, a másik a terület a zaj, és még felmerült egy jövőbeli irány, az ételeknek a minőségének a szenzoros vizsgálata is elinduljon, ez egy későbbi fázisban. Az első workshopunk a csenddel és a zajjal foglalkozott. Az átfogó tematikánk az az, hogy hogyan találjuk meg a csendes helyeket a városban. A hackathonon résztvevőknek pedig ugye az volt a feladata, hogy zajt, illetve hát nyilván csendet mérjenek, és kiválasszák azt mondjuk egy városban vagy egy faluban, hogy melyek azok a viszonylag csendes vagy zajos, attól függ, hogy ki mit szeret, helyeket. Ilyen szenzor, ami érzékeli a decibeleket, itt mutatja, hogy mennyire erős, ez 10, ez meg 100 decibel elméletileg. Egy ESP chipet használnak, amit Arduino idén egy C-ben programoznak, és ez annyit tesz, hogy ez az előerősítővel rendelkező mikrofon veszi ezt a jelet, és ezen a kis chippen keresztül fellőjük a felhőbe, és ott egy feldolgozó programon keresztül minimum, maximum és átlagértékeket jelenítünk meg, és ebből a későbbi feldolgozás során megállapítható az, hogy mikor milyen csendes vagy zajos volt ez a környék. A technológia demokratizálódása történik, tehát a mérés, ami a fehérköpenyes tudósoknak volt az előjoga mindez idáig, az hirtelen mindenki kezébe került. Ennek megvannak a maga veszélyei és előnyei is, mi az előnyével foglalkozunk. Olyan elérhető áru eszközök vannak, amelyeket egy-két YouTube videó megnézésével össze tudunk rakni, és tudnak olyan méréseket végezni, mint a eddig általunk ismert mérőeszközök. Nem akarom egyiket sem minősíteni, azt persze tudni kell, hogy ezek nem annyira pontosak, mint egy többszörösen hitelesített komoly ipari gép, de referencia adatokat tudnak adni, egy kicsit a hobbi régészethez hasonlítanám. A hobbi régészet ma már például egy nagyon virágzó üzletág, sokan fémkeresőznek szerte az országban. Nem ipari fémkeresővel, hanem tulajdonképpen egy partris végén mágnes lappal dolgoznak, ami néha szól, de így is rengeteg leletet találnak, itt is hasonló. Az itt kijövő projekteket össze fogjuk fogni egy platformon, egy online platformon, amelyik térképre is tudjuk helyezni ezeket a projekteket, akár a mérési eredményeket is, ha olyan. De mindenképpen össze tudjuk kapcsolni a társadalmi igényeket, a szakértőkkel, mérési eredményeikkel, publikációikkal, és együtt tudunk továbbvinni egy ilyen úgynevezett social enterprise-t, vagy társadalmi vállalkozást. Ezt a platformot egy írországi partnerünk készíti, aki a Dublini Egyetemről nőtt ki. Ők a Space Engagers. What Space Engagers is interested in is the idea that mapping as an activity is a way to engage people, to engage citizens with their place, where they are, and the local issues.
So we're particularly interested in participatory mapping, where citizens get involved in surveying. So we've brought that idea into the 21st century using simple ICT and GIS, getting people to use their mobile phones to take images of things that they observe. Those images go on a map, they can comment on those images, and they can share them by social media. We met ESSRG and DIY Science Lab and Makerspace, and since May we've been working on a project based on a process that we outlined then, the DIY Science Lab and the Makerspace. People have been working with some citizens in Budapest, doing some hackathons and some narrative workshops, and coming up with personas of people that might use the app and might be interested in working on one of the projects. Meanwhile, myself, Philip and the team at Space Engagers in Dublin have been working on developing the technology which will be able to integrate what the guys are doing with Makerspace, the sensors, with air technology, trying to meet the needs of ESSRG. The process will be very simple. There'll be some instructions for citizens that will allow them to build their own sensor. They can very easily then add this sensor to the map, and over a period of 30 days they'll be able to track their sound recordings on the map. Citizens will also be able to add observations of sounds anywhere in the city, which hopefully will give an indication to ESSRG where more sensors are needed and maybe more research into sound and quiet spaces is required. A másik egész napos workshopunk a levegőminőséggel foglalkozik. Itt is az volt a kiinduló pont, hogy personákat hoztunk létre, és ilyen kis személyes történeteket dobtunk be. Az egyik ilyen personánk volt, úgy neveztük el, hogy dr. Veres Antal, egy házi orvos, 4 kis Nógrád megyei faluban van az ő praxisa, és ő azt vette észre, hogy a felső légúti megbetegedések nagyon nagy arányban jelentkeznek a praxisában. Télen mindennel fűtenek, nem csak fával, de még annál szennyezőbb anyagokkal is, és gyakorlatilag annak ellenére, hogy ezek kicsi falvak, mégis nagyon rossz a levegő minőség, cserébe ezt nem méri senki. Ő azt gondolta ki, hogy saját mérőeszközök kihelyezésével bizonyosságot szerezne arra, amit egyébként egészségügyileg igazolni tud, de mérési eredményekkel is alá szeretné támasztani, hogy itt fűtéskorszerűsítésre vagy valamilyen önkormányzati szintű megoldásra van szükség, hogy hosszú távon az itt lakók egészségét jobban meg tudja védeni. Egy prototípussal készülnek, amelyeket ki tudnak helyezni az iskolára, a helyi gyógyszertár oldalába és a rendelőintézethez. Az összekötött adatokból tudnak átlagokat mérni, és be tudnak mutatni egy olyan mérési eredményt, amire ezek után fel lehet építeni egy kommunikációs kampányt, melyet az orvosi adatokkal megtámogatva egy erős anyagként tudnak prezentálni a döntéshozók felé. Amiben igazából a legtöbbet tudok segíteni a helyi fiatalok számára, az a szemléletmód átadása, hogy merjenek belekezdeni egy új projektben, merjék a saját ötleteiket, álmaikat megvalósítani, de ne csak magukban egy szobában otthon, hanem merjenek beszélni a leendő ügyfelekkel, és azokat a visszajelzéseket építsék bele a termékbe folyamatosan, hogy egy valós igényt szolgáljanak ki, legyen az társadalmi vagy üzleti igény. A nap célja az, hogy érezzék, hogy ők erre képesek. Tehát, hogyha jövő héten is, azutáni héten is lesz újabb és újabb ilyen felhívás, akkor egy idő után ne csak hozzánk jöjjenek, hogy itt tanuljanak, hanem menjenek ők maguk, hozzák létre, és utána tanítsák a következőnek. Azt szoktam mondani, hogy ezek a technológiák úgy változtak meg, mint ahogy a könyvnyomtatás megváltoztatta a kultúrához való viszonyt. Amikor hirtelen kevesek kiváltságából sokak élet, egy nagy kulturális változás jött. Az internet is ilyen változás, ha már egy nagyot ugrunk, és az internet most kezd el fizikaivá válni. Nagyon liraian hangzik, de igazából erről van szó,
hogy az az eszközrendszer, ami eddig már viszonylag könnyen használható és könnyen módosítható a tartalma, könnyen írható, az elkezdett a digitális világból a valós világba átérkezni, és a Makerspace ennek a helye, ahol ez megtörténik, és itt ezek a társadalmilag releváns projektek futnak, mint amilyen a DIY Science Lab. That if you ask people to map something, it engages them with that issue. Because they understand the issue, they start to understand the issue at a very local level, then by systems thinking they may start to understand the issue at a systemic level, at a global scale, which would then in turn make local actions that people might do themselves relevant, because they can see the bigger picture. Célunk az az, hogy azt az élményt mutassuk be, hogy képes vagy megváltoztatni a környezetedet, képes vagy a rád vonatkozó hatásokat mérni, képes vagy felismerni, hogy mi történik, és képes vagy beavatkozni. Tulajdonképpen ez az a maker attitűd, ez az a DIY, do it yourself mozgalom, amelyiket összekapcsolnánk mi tudomány és a technológia kettősével. Összességében így próbálunk módszereket és megoldási lehetőségeket felvonultatni a társadalmi problémák megoldására.